Raise your hands if you own a phone case. Okay. Next up, if this phone case or the company behind it has ever given any rewards back to you. Exactly. De most lehet, hogy azt hiszed, hogy ez egy bullshit, pedig ez a két magyar srác egy olyan ötleten dolgozik, ami globálisan mozgathatja meg a telefontohok piacát. We sent our case into space and have completed the first Solana transaction in space as well. Már most világrekorderek, pedig a projektjük egy éve még nem is létezett. Once you buy a solid phone case, you also get a soulbound token, an NFT representing your ownership of the item. What is possible with this? You are entitled to rewards, different perks and benefits. Szóval urak, ti rendeztétek ezt a összevetelt, vagy részletek volt benne? Részt vettünk benne, mivel helyiek vagyunk és benne vagyunk a Solana ökoszisztémában már régóta, mindenképp segítettünk, így a helyszínkereséssel, illetve hogy a menetrend hogy nézzen ki, meghívtuk rengeteg embert, de amúgy maga a Solana Foundation a felelős ezért a király eseményért. Én Benni vagyok, az egyik co-founder a Solidnál, illetve a Solana Hungary-nek is az egyik ilyen core team tagja, akikkel építjük a közösséget, és különböző helyi rendezvényeket szervezünk a közösségnek. Én Dominik vagyok, alapvetően fejlesztő mérnök informatikus, én alapvetően Web2-ben tevékenykedek, és Bennivel ez az első Web3-as projektünk. A Solidnak én csinálom a fejlesztés részét, illetve a gyártás, logisztika és ilyeneknek a működését úgymond. Az előbb volt egy előadásod, ugye? Igen. Az hogy sikerült? Az első ilyen előadásom volt, ilyen nagy stage-en, és szerintem ahhoz képest elég jól, bár nekem érzésre egy ilyen pár perc kimaradt, egyszerűen csak beszéltem, és utána ránéztem a timerre, és mondom 30 másodperc van vissza, de a többiek azt mondták, hogy jó volt, úgyhogy én értékelem a visszajelzéseket. Szerintem nagyon rendben volt. Ha kicsit jobban így belegondolunk, akkor ugye most itt vagyunk Magyarországon, és ugye itt szerintem még annyira nem elterjedt ez az egész kriptovalutázás, és a Solana se annyira, viszont mégis ti itt vagytok, és eléggé feltörekvőek vagytok, és például láthatjuk azt, hogy a hivatalos Solanával és a Solana Foundationnál jobban vagytok. Ez hogy indult, vagy ez hogy alakult ki innen Magyarországról? Itt Magyarországon alapvetően már szerintem több mint 3 éve épül a Solanás közösség. Eredetileg egy nagyobb közösség külön része volt, de akkorára kinőtte magát, hogy teljesen kivált. És ahogy a Solana is egyre felkapottabb lett, úgy itt is egyre többen belekerültek, és hát nyilván főleg kriptóba kell mindig egy ilyen közösség, egy hely, ahova mehet az ember kérdezni, vagy megosztani azt, amit szeretne. Mikor is kezdted az egész Web3-as karriered akkor? Én 5 és fél évvel ezelőtt. A Solana Mobil, ugye felvetted gondolom velük a kapcsolatot, és akkor ez így a te ötleted volt, hogy itt csinálj egy tokot rá? Ez teljesen közös kezdeményezés volt, a kettőnknek így az agyából kipattant, és ezt mindig megjegyzem, hogy ez közel sem az első ötlet volt. Mi mindig is tudtuk, hogy valamit közösen akarunk csinálni, és rengeteg iteráción végigmentünk, mire megérkeztünk oda, hogy erre azt mondtuk, hogy na ezt próbáljuk meg mindenképp. És jelenleg úgy állunk, hogy nincs más, aki ezt csinálná, így a Solanán belül legalábbis ilyen minőségben és ekkora jelenlegi eléréssel, mint amit nekünk sikerült az elmúlt 7 hónap alatt elérni, és jelenleg ott tartunk, hogy már sikerült egy mainstage-es előadást is adni belőle. Tehát nekem alapból van egy más profilú cégem itthon, ami fejlesztéssel foglalkozik, de ez az első nekem, ami ilyen Web3, és így ez a témakör. De szerintem most indultunk, és nagyon jó eredményeket tudtunk hozni, és a közösségnek nagyon tetszett, és nagyon támogatták, úgyhogy reméljük, hogy a következő lépés ez még nagyobbat fog. Igen, és még nem vagyunk. Igen, nekem az a bonkos, az nagyon tetszett, az a bonkos, az nagyon jól néz ki. Egy közönségkedvenc. Igen. Lehet azt mondani igazából az új Mobilfox. Szerintem ez kicsit más. A minőséget nyilván próbáljuk megteremteni, amennyire lehet, de ennek a Web3 része szerintem az, amivel el tudunk térni az átlagos ilyen telefonok gyártó cégektől. Értem. Jelenleg szerintem az USA-ba. USA, de Ázsia, Európa, tehát ilyen egyharmad Ázsia, egyharmad EU. Úgy terjesztitek ezt a... Igazából Benni a marketing zseni Web3-ba, és a Web3000-re egy nagyon jó hely. Szóval igen, úgy raktuk össze egyébként az egészet, hogy Domi Web2-es tudást és így a stratégiát hozza, én pedig a Web3-ban voltam aktív egy ideje. Teljesen organikus marketing, én nagyon hosszú ideje része vagyok a Solanának, rengeteg ilyen jó kapcsolatot tudunk fenntartani, és egyébként ez pont egy olyan termék, egy olyan kis ilyen nis, hogy nagyon sok közösségnek és maguknak az embereknek is, akik a végén megszerzik a tokot, ez egy jó dolog. Tehát ez nem egy ilyen
exkluzív, csak pár embernek megfelelő dolog, és ezért pont, hogy simán a világ bármelyik pontjáról berendelnek, ahhoz egyszerűen biztosítjuk a worldwide shippinget, és azon kívül pedig volt nemrég egy ilyen nagyobb, hát úgy is lehet mondani, marketingfogásunk, de igazából felküldtünk az űrbe egy telefont, amin rajta volt a mi telefontokunk, és aztán úgy gondoltuk, hogy ezt még azért lehet tetőzni is, úgyhogy ezen a telefonon megcsináltuk az első Solana tranzakciót az űrben, és ez elég nagyot szólt, úgyhogy ez segített abban, hogy igazából a brandről sok mindenki tudjon, és akkor mostantól szépen lassan lehet építkezni erre. Ez hol történt? UK, Angliában. Meglepő módon van egy cég, aki ezzel foglalkozik, hogy kiküld dolgokat az űrbe, de ez még nekik is egy nagy kihívás volt, mert itt most nem csak arról volt szó, hogy valamit ki kellett küldeni az űrbe, hanem kellett internet, hogy a blokklánc tranzakciót véghez tudjuk vinni, és amellett egy fizikai elhúzás volt a mi esetünkben, és például ennek köszönhetően nem is elsőre sikerült, ugyanis ott fönt 26-7 km magasan ilyen mínusz 65 fok van. A kis zsiradék sajnos megfagyott, úgyhogy ez a kis kar, ami húzta volna, ez nem mozdult sem erre, nem volt tranzakció, az egész leesett, újra kellett építeni, és aztán úgy oldottunk meg, hogy 1 percenként mozgott jobbra és vissza, és akkor amikor elérte a megfelelő magasságot, betöltött, és akkor megcsinálta. Igen, csak így a projekt mérete szerintem egy jó 5-6 hónap volt. Igen. Ez az egész, és nagyjából 20-an melóztak rajta, szerintem egy 3 hónapot végig. Igen. Ugye minden egyedileg volt lefejlesztve az áramköröktől kezdve, a 3D nyomtatva volt az egész váz, ugye. De megérte. Úgy látszik, hogy igen. Úgy látszik, hogy igen, mert még a mai napig jönnek oda emberek, hogy milyen király volt, és szerintem az a jó, hogy például úgymond ugyanezt az összeget, vagy időbefektetést el lehetett volna másfelé is vinni, csak azt a kérdést tettük fel magunknak, hogy azt akarjuk csinálni, vagy csinálunk egy valami akkora őrültséget, hogy az utána mindenkinek eszébe fog jutni, plusz ez már mindig az első lesz. Tehát, hogyha valaki rákeres, hogy mi volt az első, akkor mindig ezt csatolnak vissza. Igen, főleg kriptó, mert ezért az emberek hozzá vannak szokva a mindenféle dolgokhoz, tehát hogy nehéz meglepni őket, és ezért kellett az, hogy aki amúgy hozzá van szokva a Web3-as cuccokhoz, ő is úgy nézzen, hogy ezt mégis hogy csináltuk. Ugye mondtad, hogy te vagy így a Web3 marketing zseni, ez gondolom köthető ahhoz, hogy 5 éve mozogsz Web3-as space-be. Nyilván akkor lehet mondani kicsit, hogy DJ-n vagy? Hát én amúgy pont nem, mert nincs rá időm, úgyhogy inkább csak foglalkozom azzal, hogy mi az, amit az emberek szeretnének, mi az, amit mi biztosan meg tudunk valósítani, ez a kettő hogy jön össze, és a teljes időm ezzel megy el, úgyhogy DJ-nkedésre nem jut idő sajnos, vagy hát nem is sajnos. Az nálunk is így megy igazából. Ikonikus az, hogy add el nekem ezt a tollat, add el nekem ezt a telefontokot 30 másodperc alatt. Van jelenleg telefontokod a telefonodra? És az lenne a kérdésem, hogy mióta megvetted és használtad arra, hogy védd a telefonodat, esetleg jött neked ebből bármilyenféle visszafizetés, vagy bármi előny származott ebből a telefontokból, akár rendesen monetáris előny? Nem származott. Rendben, hát a mi telefontokunkkal, ha egyszer megveszed, akkor ezzel különböző jutalmak, különböző rewardok, nyeremények járhatnak, amelyeket egyébként nem mi biztosítunk, hanem bárki az ökoszisztémából adhat, és már pedig azért, mert aki ezt a telefont megveszi a Solana Mobile-ra, az már egy értéket képvisel, aki benn van a Solanában, aki tudja, mi az a DeFi, on-chain tranzakciókat csinál, és ez különböző cégeknek nagyon nagy érték. Ez lehet egy picit több volt, mint 30 másodperc. Bele is mehetünk jobban. Jó, természetesen. Hogy miért jobb ez a szó? Egyébként amúgy én sosem állítom, hogy ez jobb, mint valami, csak más, és ha valakinek tetszik, akkor az jó, akkor ő vált, vagy nem vált, csak szerez egy ugyanilyet. Szóval kitaláltuk, hogy ha már minőségben nagyon oda tesszük, és megvannak ezek a különböző például bankos és különböző közösséges dizájnok, akkor mivel lehetne még ezt még jobban Web3-má tenni, és már elég elterjedt volt ez a DePIN ökoszisztéma, ami a Decentralized Physical Infrastructure, lényegében van egy fizikai termék, és ahhoz tartozik valami a blokkláncon. Mi ugyanezt próbáljuk megvalósítani, csak egy nagyon skálázható módon, egy óriási piacon a telefontokoknál, kezdve a Solana Mobile-al. Veszel egy telefontokot, blokkláncon kapsz egy NFT-t, amit nem tudsz elküldeni máshova, csak a te tárcádban van, és ez lényegében azonosítja, hogy te vettél egy telefon. Ez miért jó? Mi azonnal el tudunk úgymond érni 1000, 10 000 bármennyi telefontok holdert világszerte, instant, és meg tudjuk mutatni bármelyen cégnek vagy Web3 protokollnak, hogy figyeljetek, itt van ennyi ember, ezek ilyenféle dolgokat szoktak csinálni, ők nemrég trédeltek, hogyha esetleg ti úgy gondoljátok, hogy ők nekik jó valamit adni, mert abban nektek előnyötök származik,
itt van, csináljátok. És ha neked van egy tokod, akkor te csak kapod ezeket az előnyöket. Majd azért mutassátok meg, hogy néz ki. Mindig is vállalkoztatok? Vagy vállalkozó szelleműek voltatok? Vállalkozó szelleműek voltunk, de ez az első ilyen vállalkozás, szóval én még csak tavaly fejeztem be az egyetemet, mellette dolgoztam, több munkám is volt egymás után, de azok alatt, a munkák alatt és az egyetem alatt mindig is tudtam, hogy valami sajátot szeretnék, azt is, hogy Domival szeretnénk legalább az elsőt mindenképp elkezdeni, csak még nem jutottunk el arra az ötletre, és akkor jött ez az ötlet, és akkor let's do it. Én már egyetem mellett elkezdtem ezt a fejlesztő céget amúgy csinálni, úgyhogy nekem az ment így felesbe egyetem, felesbe az, és tudtam, hogy mindenképp ebbe az irányba, tehát nem egy rendes melóhelyre úgymond elmenni, hanem felépíteni valamit, tehát tudtuk, hogy együtt, úgyhogy ez az első nagy, ami együtt van. És közben megvan a telefonon, aminek meg kell lennie, úgyhogy ez az egyik ilyen Soulbound token, ez egyébként pont a bonkos, ez teljesen ugyanígy néz ki mindenkinek, annyi a lényeg, hogy vannak különböző típusai, ami lényegében azt mutatja be, hogy milyen dizájnú, milyen edition-t vett az adott illető a tokból, és ez segít nekünk abban, hogy meg tudjuk különböztetni, hogy ki melyiket vette meg. Hogy együtt szerettetek volna mindig bizniszt csinálni? Szerintem több mint 10 éve ismerjük egymást, együtt jártunk minden suliba általánostól fogva, és aztán volt egy ilyen life-changing utazás együtt 2023-ban, azt hiszem. Pont úgy volt, hogy drágult itthon az áram, és hát a BME azt mondta, hogy egész februárban nem lesz suli, srácok. Én meg mondtam Dominak, meg az egész baráti társaságnak, hogy nincs az Isten, hogy mi itthon maradunk februárban, úgyhogy menjünk el valami jó messzi helyre. Mindenki más nevetett, csak Domi mondta, hogy csináljuk. Úgyhogy kiválasztottuk Puerto Ricót, és ott voltunk együtt majdnem másfél hónapot, és lényegében ott még jobban megismertük egymást, hogy akkor most ki miben nagyon jó, mit szeretnénk csinálni, mik a célok, és akkor ott kitaláltuk, hogy valamit fogunk csinálni. Reggeltől estig csak ötleteltünk azon, hogy miket lehetne csinálni, ilyen több mint 10 osztály szerint csoportosítottuk, pontoztuk az ötleteket, és nem lett belőle olyan ötlet, amit amúgy elkezdtük volna megcsinálni, de ahogy feljött ez az ötlet, már tudtuk, hogy kell lepontozni, hogy kell leülni, úgyhogy szerintem ahogy feljött az ötlet, már másnap nyomtattunk matricákat random névvel arra, hogy valamilyen tokot fogunk csinálni, és mentünk Szingapúrba a Breakpointra, hogy így azonnal beszéljünk a Seekers csapattal. Ugye akkor még nem is tudtuk, hogy telefon lesz, de tudtuk, hogy valamit akarunk hozzá csinálni. Gondolkoztunk, hogy mekkora hype-ja volt az első telefonnak, mert a Seeker az a második Solana Mobile, és úgy voltunk vele, hogy ismét nincs az Isten, hogy ennek a telefonnak nem lesz legalább akkora hype-ja, mint az elsőnek, és ha körülnéztünk a piacon, még senki nem csinált ilyet, szóval miért ne próbáljuk meg? És így a jövőben mik az elképzelések így tovább haladva így a Web3-as kultúrába, hogy esetleg itthon próbáltok majd még jobban, vagy akkor így az egész világon? Mit terveztek még igazából? Szerintem mindenképp az egész világon, ha már elkezdtük, akkor ne csökkentsük, hanem próbáljuk meg. Meg azért is, mert itthon nagyon király, ugye mi magunk csináljuk az egyik Solana közösséget, de mint beszéltük, még mindig nem annyira kiforrott, szóval ezt tényleg inkább érdemesebb világszinten próbálgatni, mint kicsibe és aztán skálázni. Viszont, hogyha a potenciális terjeszkedésekről beszélünk, akkor szerintem az egyik, amit említettem a beszédben is, hogy a hagyományos telefontokok, illetve bármiféle eszköz, legyen az egy hardware wallet, vagy egy Web3 gaming device, amire esetleg lehet valamilyen védelmet, vagy valami tokot csinálni, az szóba jön nálunk. A hagyományos tokok és eszközök például leginkább azért, mert ki az, aki nem akarna leváltani egy hasonló minőségű tokra, csak hogyha az a tok még jutalmazza is őt valamilyen formában, hát kipróbáljuk majd, megnézzük. Egyébként a Solana telefont azt még nem is lehet venni. Pre-order, szóval elővenni már lehet, és már több mint 152 000 darabot eladtak, és augusztusban indul a shipping. Arról lehet beszélni, hogy ti hány tokot adtatok el? Simán, persze. Most jelenleg vagyunk ilyen 1300 fölött, és rengeteg, főleg ezzel az űrbeküldéssel, és egyébként azzal, hogy folyamatosan beszélünk emberekkel az ötletről, meg hogy mi a potenciál, szinte mindenki szeretne egy tokot,
Első, mert jól fog kinézni, második, mert akinek szíkere van, és amikor megjön, az akar rá egy tokot, és azt akarja, hogy jó legyen. Úgyhogy én nagyon örülök neki, hogy megcsináltuk, megléptük ezt a nagy lépést, és most meg csak azon van a fókusz, hogy folyamatosan szép lassan építsük az egészet. Igen, nagyjából most aki tud a telefonról, az már nagyjából tudja, hogy van tok, úgyhogy a dizájnokon kell majd kicsit játszani, mert nagyon sokan vannak, akik vennének, de még nincs olyan dizájn, vagy nincs az ő communityjüknek dizájnja, és most az a következő lépés, hogy kitaláljuk, hogy melyikeknek hol. We are at Solana Apex in Budapest, and this is our main question from everybody. I will start with you. What's your Solana price prediction by the end of this year? Ooh, that's hard. 220? Okay, nice. And how did you decide to say this? Just randomly. I hope that we sell enough cases so the price of Solana goes up. Yeah. For me, I'm not so much about the price, so I would just say a standard 200. I would be super happy with that. If someone has been here in the ecosystem for quite some time, they survived a lot of Black Swan events, most recently FTX. So anyone who lost funds, who saw Solana at $8 or $12, like myself, I'm happy with anything that's currently the price now.